Áldunk és magasztalunk téged a megújított természetért, a virágzó földekért, a meleg érzetéért. Áldunk téged ember mi voltunkért, a te teremtő jóságodért, hogy mindezt láthatjuk, érezhetjük, örömöt és boldogságot érezhetünk miatta. Ugyanakkor fájlaljuk az idő múlását, fájlaljuk, hogy közel van hozzánk a legfőbb ellenségünk is, a halál. Ahogyan örvendezünk egy tavaszi napon, úgy esünk kétségbe és depresszióba egy szürke őszi napon, amikor közeledik a tél. Nem találunk rá választ és nem találunk rá megoldást, nincs emberi ideológia, eszmerendszer, ami meg tudná nyugtatni a szívünket, hogy az életnek ez a körforgása, hogy ami megszületik, egyszer elmúlik, az elfogadható legyen. Uram, még egy órát is, amit most elveszítettünk, nehezen tolerálunk. Azon gondolkodunk, hogy mennyi mindent lehetett volna egy óra alatt megtenni. Talán pihentünk volna, talán olvasgattunk volna, de elmúlt, elveszett, hát még egy emberi élet. Ezért különösen is köszönjük, hogy te 2000 évvel ezelőtt választ adtál arra, amire az emberi értelem soha nem képes. Onnan felülről megoldottad a titkok titkát, hogy van halál utáni élet. Áldj meg bennünket, és különösen is most engem, hogy én erről úgy tudjak bizonyságot tenni, hogy mindannyian bele tudjunk kapaszkodni, és ki tudjuk magunkat zökkenteni abból a kegyetlen mókus kerékből, ami elrettent bennünket, hogy életre elmúlás következik. Hadd legyen látásunk, világos mennyei látásunk. Az odafel való üzenet legyen a szívünkbe vésve, hogy van tovább. Ehhez segíts el bennünket ígéd és lelked által, hogy így értsük meg a Krisztus Jézus feltámadását. Amen. Keresztény gyülekezet, szeretett testvéreim, kedves barátaim, íme így szerezte, ami Úrunk Jézus Krisztus az utolsó vacsorát, így éltek vele az apostolok, így éltek vele az egyházatyák, őseink, a reformátorok és mindazok, akik ebben a templomban a lelki otthonukat megtalálták. Isten kegyelméből most így élhettünk vele mi is. Mielőtt elbocsátanánk, benneteket intünk és figyelmeztetünk, hogy Istennek irántatok, irántam való nagy kegyelmét hiába valóvá ne tegyétek, ne tegyen az én a mi életünkben. Ne uralkodjék többé ti bennetek, bennünk a bűn. Viseljük magunkat keresztény rendeltetésünkhöz méltóan, hogy semmi meg ne tudjon fosztani bennünket Isten szeretetétől. Legyünk, mint az ő szentei és szerettei, könyörületesek, öltözzük föl a jóságot, alázatosságot, szelítséget, béketűrést, szenvedjük el egymás szeretetben, és ha egymás ellen bármiféle panaszunk volna, bocsássunk meg egymásnak, hiszen íme nekünk is megbocsátott a mi atyánk Jézus Krisztus által. Istennek békessége, mely minden emberi értelmet felül halad, őrizze meg a mi szívünket, gondolatainkat a mi Urunkban, a Krisztus Jézusban. Csendesedjünk el és imádkozzunk röviden. Hálát adunk neked, mennyei Atya, hogy részeltettél bennünket a Szent Sákramentumban, hogy meg lehetett hirdetni a megváltó Úr érettünk hozott áldozatának a jó hírét. Kérünk téged, légy segítségünkre, hiszen megmutattad a te szeretetedet, hadd tudjuk mi is megmutatni a szeretet, az irgalom, a megbocsátás dolgait, a gyülekezet, a család, a munkahelyi közösségben. Tőled kérjük ehhez az erőt, a Szentlélek által, áld meg további ünneplésünket, cselekedeteinket a Krisztus Jézusban.
Amen.